sisters of the Sivananda family. Omkár testvérem és a Sivananda családból való összes testvérem. My brother, founder Sivananda Yoga. A tolmács, én a Sicsimaj missziónak a tagja vagyok. Since the time I have come to Budapest, I have been looking for where the Sivananda Yoga Centre is. Amint elérkeztem Budapestre, azonnal azt kerestem, hogy hol van a Sivananda Yoga központ. I told my office, I told Maria, who is here, I want the address of the Sivananda Yoga Centre. Az irodámnak és Mariannak is mondtam, hogy kell, hogy adják meg a címet nekem. It is but natural. I have been blessed by one of the greatest spiritual giants of modern India, contemporary India, Swami Sivananda Maharaj. Ez teljesen természetes, hiszen én áldást kaptam az egyik legnagyobb jelenkori mestertől. When Swami Sivananda initiated me, gave me his sacred mantra, he told me one thing. He said, "You are in the foreign service, you are traveling, going abroad, visiting many places. Amikor Sivananda engem beavatott és Swami Sivananda beavatott engem és megkaptam ezt a szent mantrát, akkor mondott nekem egy dolgot, mivel hogy én a világban mindenhol utazok körbe. Take the message of Swamiji, which means we call him Bade Swamiji, which means the bigger Swamiji, which is Swami Sivananda. Take his message to the farthest corners of the world. Vidd el Swamiji üzenetét, aki a nagyobbik Swamijinek az üzenetét, Sivanandának az üzenetét mindenhova a világon. In my 35 years of diplomatic life, in the diplomatic career, in my foreign service, in the course of representing my country, I feel the greatest strength India has got comes from Swamiji's. A 25 éves diplomáciai küldetésem során, amire én rájöttem, az, hogy a legnagyobb erő, amit India a világ számára adhat, ez a Swamijiktől jövő erő. If any aspect of India is universally known, respected, people feel blessed to know that part of India. It is the spiritual India. Ha van egy olyan aspektusa Indiának, amit egyetemesen mindenütt ismernek, tisztelnek, elfogadnak és szentként tekintenek, az a spiritualitása Indiának. We Indians are truly blessed that we are born on this land. Mi indiaiak különösen áldottak vagyunk abban a tekintetben, hogy ezen a földön születhettünk. And I know that many of our Hungarian brothers and sisters always have an aspiration to visit this holy land, this spiritual land of Bharat. És tudom azt is, hogy a magyar testvéreim közül sokan rendelkeztek ezzel a törekvéssel, hogy erre a szent földre ellátogassatok. Sometimes it makes me think why. What is that mystique of that land which gives such a shakti, such a power, such an inspiration to people? Azon gondolkodom, hogy miért van ez, mi adja ezt az erőt ennek a földnek, hogy ezt a misztikus Why do people who have no ethnic or national links with this country, who may have read about this country in passing somewhere in their history books or geography books, why do they long to go to that country? Why? Idegen nemzetiségű emberek, akik talán csak a földrajz vagy történelem könyvben találkoztak ennek az országnak a nevével, miért vágynak olyan nagyon, hogy eljussanak oda? The only reason is that people from all over the world, they are in search of something. Az egyetlen oka ennek az, hogy a világon mindenütt az emberek keresnek valamit. For various reasons. Különböző okoktól fogva. Maybe their lives are not being properly handled by themselves. Talán az életüket nem megfelelően tudják rendezni. Maybe they have too much tension.
in their Talán túl lives. sok feszültség van az életben. Maybe they have problems in their societies where they exist. Talán a közösségben vannak feszültségek, ahol élnek. Or maybe in the positive way they are inclined towards going towards a spiritual path. Vagy a pozitív értelemben éppen csak azért, mert vonzódnak egy spirituális út felé. Anyway, whether it is to assuage, to treat certain things which you have developed within yourselves, or to develop further knowledge about this field, India is the destination. Akárhogy is, ha azért keresed, hogy helyre rakj magadban dolgokat, vagy azért, hogy fejlesz magadban dolgokat, India lesz a válasz. Nearly 1/3 of our entire foreign tourists, and we have about 6 to 7 million foreign tourists coming to India year after year. 6 vagy 7 millió külföldi turista látogat Indiába évente, és ennek majdnem egyharmada. Nearly 1/3 of that come only for spiritual tourism. Ennek az egyharmada az szinte csak spirituális turizmus miatt. As soon as they land in Delhi or any other airport, they head to Rishikesh. Leszállnak Delhiben vagy valamelyik más reptéren, és Rishikesh fele veszik You útjukat. have seen brother Rishikesh, some of your colleagues have seen Rishikesh. It's a small place on the banks of the holy river Ganga. Közületek sokan voltatok Rishikeshben, tudjátok, hogy ez egy pici hely a Ganges partján. That is one of the many such spiritually vibrating places in India, located in various parts of India. Ez Yes. egy abból a nagyon sok ilyen helyből Indiából, amelyik egy spirituális vibrációt áraszt magából. But it has a magnetic attraction. Van egy mágneses vonzása. People who come there, they are hooked to it. Akik odaérkeznek, azok... There are no bars, no discotheques, no nightclubs, no cinema halls, no fish, no meat, no beef, no pork, nothing there. It is purely vegetarian place. Aki odaérkezik, nagyon sokan bele szeretnek, ott But nincsen you would believe I have seen many European travelers come to Rishikesh and feed only on vegetables. Nagyon sok európai Because nothing else is látogató is available. úgy érkezik oda, hogy csak vegetáriánus étket fogyaszt. For the entire Rishikesh, they have literally banned even eggs to come in. So the hotels will not keep eggs also. Még a tojás is ki van tiltva ebből a kis környezetéből a Rishikeshnek. Vegetarianism is deemed to be a kind of self-purification of the body and to adapt the body to a spiritual discipline in life. That is what is believed. Vegetáriánus táplálkozást hiszik, hogy ez tisztítja a testet és felkészíti a spiritualitásra. Those you have gone several times to the ashram, you have stayed in the ashram for some spells of days. If you had food in the ashram, it is one of the most simple meals you can think of anywhere. It's just some little anna, little rice, and a little dal with a little vegetables. Akik néhány napot ott eltöltöttek, azok tudják, hogy amit ott étket kapnak, ez a legegyszerűbb étel, egy nothing of the kis lavish food which you get in Budapest, in various restaurants, in hotels, and all over the place, your lovely wines, amihez Budapesten vagyunk szokva az and your lovely ételmekben. palinkas, and nothing of that. You are completely banned from using all those. Teljesen ki van tiltva. But you won't believe, people enjoy that meal the most. De nem hinnétek, hogy az emberek ezt az ételt fogyasztják a legnagyobb örömmel. I had a Guru Bhai who was a very long associate of Swami Chidanji Maharaj. He was much earlier initiated by Swamiji. And there was Swami Krishnanji Maharaj, who was a contemporary of Swami Chidanji. Very brilliant Swami, very intellectually capable. He wrote some brilliant books. Ismert egy nagyszerű Swamijit, aki sok nagyszerű könyvet is írt, és Chitanandának volt a tanítványa. Swami Krishnanji Maharaj.
Krishnanandajinak volt. Swami Krishnanji and Swami Chidanji entered monkhood, entered Swamihood at the same time. They were the brother monks. Krishnanandaji és Sivanandaji egyszerre léptek be a Chidanandaji. But both the Swamis had two different directions of yoga sadhana. És ők két különböző joga irányzatot indítottak el. Chidanji got the bhakti instinct of Swami Sivananda Maharaj. Chidanandaji The bhakti, devotion. Bhakti, az odaadás útját indította el. Swami Krishnanji got the jnana aspect of Swami Sivananda. Krishnanandaji a tudás útját indította el. He was a jnana yogi. Ő a tudás jogájának volt a... And Swami Chidanji was a bhakti yogi. És Chidanandaji pedig az odaadás jogáját gyakorolta. And you know, in Bhagavad Gita, there are 4 parts of yoga. You know that. Bhagavad Gitában biztos tudjátok, hogy 4 féle joga utat írnak le. You have karma yoga, A karma jogát, you have jnana yoga, a szolgálat, you have bhakti yoga, tudás, az and you have odaadás, Raj yoga. és a Raj yoga is a combination, is a higher form of yoga, ez egy combining all the best aspects of all the 3 yoga systems. Raja yoga, ami a 3 joga út legjobb aspektusát egyesíti egyben. Our sages have said that each of these yoga systems are a path leading up to one place. All these yoga systems. A mi szentjeink, bölcseink azt mondták, hogy ezek mind utak, amelyek ugyanoda vezetnek. The ultimate aim is to reach your destination. What is your A destination? legvégső cél az, hogy elérjünk a célunkhoz. Mi a célunk? When I came inside this room, there was this yogic vibration coming out from all of you. Amikor You're chanting beléptem a a Om. terembe, akkor itt egy jogikus rezgés volt, abból, hogy itt The az supreme Omot ismételtétek, a legmagasabb mantrát. They say this mantra has been given by Lord Shiva himself. Azt mondják, ezt a mantrát maga Shiva úr adta. They say that this is the mantra of human creation. Ez az emberi teremtés mantrája. This is broken down into 3 syllables, R-U-M. 3 betűre lehet ezt And tagolni. they stand for A, 3 U és E. elements of consciousness. Ez pedig megtestesíti a tudat 3 elemét. They stand for 3 basic features of God, of getting the Isten Paramatman. 3 legalapvetőbb aspektusát, Paramatman, They represent Sat, Chit, Ananda. testesíti meg a lét, tudat, gyönyörű aspektus. What is Sat, Chit, Ananda? Mi a lét, tudat és gyönyörű? Sat is truth. A szat az igazság. Truth which Gandhiji called as God. Az igazság, Mahatma amit Gandhi, Mahatma Gandhi Isten, magának Istennek. He is the greatest spiritual political personality of all times. Az egyik, ő a legnagyobb spirituális politikai figura minden időket. You have many political leaders, personalities, many people who have come in this world and gone. But Mahatma Gandhi will stay on because he combined spirituality with politics. And he applied spirituality into his tasks. Sok political politikus tasks. jött és ment ezen a világon, de Mahatma Gandhi alakja azért maradt meg örökre, mert ő a spiritualitást ötvözte a politikával. He said, for me, God is not truth. For me, truth is God. Ő azt mondta, számomra Isten nem az igazság, az én számomra az igazság Isten. Understand this, what he meant. Próbáljuk megérteni, hogy ő mit akart ezzel mondani. If you say God is truth, then you are limiting the virtues of God only to truth. Ha azt mondod, Isten az igazság, akkor behatárolod Istent csak az igazságra. But if you say truth is God, De ha azt mondod, az igazság then you are Isten, placing truth above God. akkor az igazságot Isten fölé helyezed. So truth is an element, the first element of this triad. A, Triad. ennek a 3-as ságnak az igazsága a gyökere. Like Szóval- tripod. 3 legs. The stool, 3 legs. mint egy 3 lábú szék, 1 leg truth, az igazság,
Sat. az egyik láb. The other leg Chit. A Chit is második awareness, a consciousness. tudatosság, a tudat. Satchit Ananda. És a harmadik Ananda is láb the third leg. Ananda is happiness, a boldogság, joy. az öröm. Happiness is not something which you get from outside. A boldogság az nem valami olyan, Nobody can buy amit happiness. kívülről kapunk, nem lehet megvásárolni. You may go to a bar, sit for 2 hours, 3 hours, have a couple of palikas, have some views of the Danube, come back home, you'll again be miserable when the level of the alcohol goes down. Elmész egy bárba és megiszol 2-3 pálinkát a Duna partján, ülsz kint, de hazamész, lehet, hogy szörnyen érzed magad. Happiness has to be from within. A boldogságnak belülről kell fakadni. And yet we are all craving for happiness. Mégis mindannyian That is the only thing we want in this life. futunk a boldogság után, ez az egyetlen dolog, amit akarunk ezen a világon. Somebody said, I have so many houses, so many cars, so many clothes, so many things I have acquired in life, but for what? Valaki azt mondja, hogy At the end of your life, összegyűjtött nagyon sok házat, how do autót, they matter to sok you? gazdagságot, de az élete végén ez rájön, hogy semmit sem ér. Somebody said, I will give all my riches to my wife, to my children, to my this, to my that. Who are these minds? Where did they come from? Valaki azt mondja, hogy minden gazdagságát Who átadja are a they? feleségének, How are they gyerekeinek. relevant to you? De ők végül is hogyan viszonyulnak ők hozzánk? Miért gondoljuk, hogy ők a miénk? They have just come together as a part of a human bonding, a very interim, temporary bonding. Csak összegyűltek egy időleges Your permanent kapcsolatra, bonding is összekötődés. with something within yourself. A It has te to be. igazi állandó kapcsolataid azok belül vannak That önmagukban. is the self. Ez az én, That is the Atman. ez az Atman, Discovery of the Atman should be your primary endeavor. a lélek felfedezése kell, az elsődleges feladata legyen a joga követőinek. Yoga sadhana, A joga Meditation. gyakorlása, a meditáció, we all do to discover ourselves. mindezt azért tesszük, hogy önmagunkat fedezzük. There was a great Swami called Raman Maharshi. Volt egy nagy szvámi, úgy hívták In the Ramana south. Maharshi, a délen élt. If you ever go to India, visit his ashram. Hogyha mentek Indiába, az ő asramjába It's close to Pondicherry. You know Pondicherry. közel van It's a Pondicherry, famous place. ami egy híres hely. It's between Chennai and Pondicherry on the main road. Thiruvananthapuram. That is his place, village, Tiruvananthapuramnak hívják a falut, ahol élt. where he lived, this holy man. Itt élt ez a szent ember. He was slightly older than Swami Sivananda Maharaj. Ő csak egy picivel volt, But Swami idősebb, Sivananda Maharaj has Sivanandaji, utmost respect for him. de Sivanandaji is a legnagyobb tisztelettel viseltetett ő iránta. Why? Miért? He was a simple man, very simple man. Így nagyon egyszerű ember. I am talking of Raman Maharshi. Ramana Maharishiről beszélek. If you go to his ashram, you will barely find a picture of his anywhere. Hogyha elmentek No az publicity. asramjába, akkor még csak egy képet is alig találtok őróla. I spent 2 days in his ashram. 2 napot töltöttem ebben az asramban, And the vibrations in the ashram are so tense, so intense. a rezgés oly intenzív ebben az Why? asramban. Miért? Because as if he lives in that ashram. Olyan, mint Even if he has left his body, ott something élne ebben az else. asramban, még akkor is, hogyha 50 éve eltávozott a testéből. You know what his philosophy was? Tudjátok, hogy mi volt az ő filozófiája? What he told his disciples? Mit mondott a tanítványainak? He asked only one question. Csak egy kérdést tett fel. Who am I? Ki vagyok én? He just said, who am I? Csak azt mondta, ki vagyok én. Who am I is a question which all of you should ponder within yourself. Who am I? Ki vagyok én? Ez az a kérdés, amit önmagunkban kell táplálni. Are you a body? Te a test vagy, Are you a name? Are you a nationality? te a neved vagy a nemzetiséget. Are you your recognition as a office director or a hotelier or a dancer Te or a az vagy, hogy musician? elismernek téged egy Who are irodavezetőnek, you? vagy egy táncosnak, vagy egy zenésznek. Who am I? Ki vagy te? Ki vagyok én? He said if you go deeper into discovering who am I, you will get Siddhi.
ha belemerülünk ennek a felfedezésébe, hogy ki vagyok én, akkor elérhetem a szitit. You will get what you have come to this world for. Megkaphatod azt, amiért erre a világra megszülettél. If I am asking who am I, it is not I who am asking. Ha kérdezem, hogy ki vagyok én, nem én kérdezem ezt. It is a witness to the I that is asking who am I. Az énemben lévő megfigyelő az, aki azt kérdezi, ki vagyok én. In Bhagavad Gita, Krishna says, be the witness. A Krishna a Bhagavad Gitában azt mondja, hogy légy a megfigyelő. When Arjuna just drops his arms and he says, how can I fight my own brothers, my own relatives, what do I do? I am terribly afraid. Amikor azt mondja Arjuna Mahabharatában, hogy eldobom a fegyvereim, én nem merek harcolni. He asks Arjuna, who is fighting? Is Arjuna fighting? Akkor Krishna azt kérdezi tőle, ki No. harcol? Arjuna harcol? Nem. Arjuna is the witness to the fighting. Arjuna megfigyeli a harcot. Arjuna comes out of this witness to perform that role of fighting and goes back to being the witness. Arjuna kilép ebből a megfigyelő It is easy, helyzetből, megvívja a harcot és visszatér Arjuna. How is it easy? Ez nagyon egyszerű. Because as a witness, you are not responsible for what is going on. Ennek itt a titok az, hogy ha te a megfigyelő vagy, nem You are away from that. felelős You are detached from a that. cselekedetért. Visszavonultál és nem ragaszkodsz. All Swamis, all spiritual sages have taught the first idea which must be cultivated is detachment. Minden szent és minden spirituális személyiség azt mondja, hogy a legelső minőség, amit önmagunknak ki kell fejleszteni, ez a nem kötődés. So long as you are attached to your wife, to your children, to your family, to your property, to your house, to your this, to your that, Amíg ragaszkodunk you will never discover the I. a családunkhoz, a rokonainkhoz, a gyermekeinkhez, a feleségünkhöz, akkor soha nem fogjuk addig az énünket. I am not saying that you do not leave the role of your householder. Nem azt mondom, hogy hagyjátok ott. Swami Sivanji had utmost reverence for householders. A legnagyobb tisztelettel He said it is easy for celibates to become yogis, but it is not easy for householders to become yogis. gyakorló Why? szerzeteseknek könnyű jogát gyakorolni, de a családosoknak nem. Householders have lot of attachment. Mert nagyon sok kötődés What will we do when we go to the forest, when we go to the ashram? What will my children do? I have so much of now attachments around me. How will I leave that? Oly sok minden függ tőlem, a családom, és hogyha én elvonulok. Always in that mud, Mindig ebben az iszapban vagyunk, ami in a that sinking, ragaszkodás. what you call that sinking earth. Abban The a moment you try to dologban, get up, it ami pulls you lehúz down téged, amint próbálsz into that fel. quagmire of attachment. Ebbe a kötődésnek, ebbe az illúziójában. You will go deeper into that mud. Ebbe a mocsárba csak egyre mélyebbre merülsz. How do you get the liberation from there? Hogyan kapod meg a That is felszabadulást the ebből? question. Ez a kérdés. How do you get your liberation? Hogyan kapod meg a felszabadulást? We have come to this earth being blessed by the spiritual masters to be liberated. Azért jöttünk erre a világra, But hogy liberated from megkapjuk a what? spirituális mesterek áldását, a felszabadulást. Not liberated by committing suicide. Hogyan érjük el a felszabadulást? I know Hungary has one of the highest suicide rates in Europe. Magyarország I was shocked. Európával a legnagyobb öngyilkossági rátával rendelkezik. Hungary is the second or third country in Europe which has the highest suicide rates. Második vagy Why? harmadik Európában. Miért van ez? They say Hungary is a depressed society. Azt I don't mondják, see a that. magyar társadalom az depressziós, nem nagyon People are látom azt. depressed. Az emberek lehet, hogy depressziós. People have a sense of depression. Az embereknek van ez az érzése. I don't see that. De I ezt see nem people látom. all in gay spirits walking around the Danube and enjoying their lives. Az emberek élvezik az Is that életet. real enjoyment? My question. Do you call that real enjoyment? Then why do they stay depressed? Hogyha az valódi Then why do they come élvezet back lenne, home and be depressed? akkor miért depressziósak az emberek? Miért mennek haza depressziósak? That is not the meaning of joy.
Ez nem az örömnek a jelentése, hogy csak így. That is why Swami Sivanji, your guru, my guru, everybody's guru here, he said that family life is important, but up to a point. Ezért mondja Sivananda Ji, az én mesterem, a ti mesterednek, hogy a Family család life should not bind you. fontos egy bizonyos pontig, de nem szabad, hogy megkössön minket. It should not hold you back Nem szabad, hogy from advance, visszatartson from spiritual advance. spirituális fejlődést. If that be so, shun family life. Hogyha Because you have come to this world to seek your own liberation, not the liberation of your wife or your children. They will liberate themselves. ha ezt nem tudod megtenni, akkor tedd I'm not saying that you be selfish. Te a felszabadulásért jöttél a But világra. what is the meaning of your life? Nem azt mondom, hogy önző legyél, de mi az életed célja? Your meaning of your life is for you to get yourself liberation. A te életed célja, hogy te önmagad számára megkapd a Your liberation can only happen when you discover your own Atman. A saját felszabadulásod csak akkor következik be, amikor a saját lelked felfedezed. How do you move towards that? It's a very heavy process. Hogyan közeledsz e felé? Ez egy nagyon nehéz folyamat. You cannot say overnight, oh, I have discovered my Atman. Nem Here I am tudod azt liberated. egyik napról a másikra, hogy felfedeztem a lelkemet, hogy elértem You a cannot say that. felszabadulást. Because again, who is that person who's saying that? Miért? Mert ki az, aki ezt mondja? See, Raman Maharshi, who am I? A Ramana Maharshi azt mondja, ki vagyok én. Swami Vivekananda. Have you heard of him? Anybody? Swami Vivekananda. Vivekanandáról hallott? One of the greatest Vedantis Az egyik of the world. Védantin jóga gyakorlója a világnak. He said, forget all this. This is of no value. Azt mondta, felejtsétek el mindezt, ennek nincs semmi értéke. You do your work. He was one of the greatest karma yogis. Te elvégzed He a said, for me, munkát. my yoga is my work. Az Social egyik work. legnagyobb karmai I'll work for the poor. I will work for the deprived. Ő azt mondta, a szegényekért fogok And dolgozni. through that, I will seek my liberation. És ezen keresztül fogom megkeresni a He died at felszabadulást. the age of 39. 39 évesen halt meg. 39. 39 évesen. On the day of his death, he knew he was going to pass away. He called his disciples. He had his last prayers. It was in the ashram in Belur-Ghat. I've seen that Összehívta Benurmátban a in tanítványokat. Kolkata. And he said, I'm leaving my body Azt mondta, elhagyom a testem, like a worn out garment. mint egy I don't need my body. It's a worn out garment. I'm going. Megyek, I don't need this body. nincs szükségem erre. And I can assure you that after my soul goes away, they will be craving for it, the whole world. Bizony, Not my body. Your body, my body will go and be cremated on the banks of the Ganga. hogy miután elmegyek, az egész világ. That was Swami Vivekananda. When Swami Raman Maharshi passed away, his disciples have noted. Paul Brunton. Amikor Paul Sivananda Brunton Maharshi is távozott, one of his a biggest tanítványai disciples. leírták, If you read his book on Raman Maharshi, he says graphically what happened that night when Swami Raman Maharshi. egész pontosan le van írva, hogy mi történt akkor, amikor ő eltávozott. He says a star shot off from the ashram. Egy hulló csillag az ashram fölött megjelent az égen. Arunachala Hills. Van egy hegy, amit úgy hívnak az Arunachala hegy, Just behind the ashram. éppen csak az ashram mögött. In that cave, Swamiji had spent some 12 years in that cave in Arunachal. Ezen a hegyen, I ebben got a his information barlangban there. töltött éveket meditációval. So when he passed away, there was a light which went up from the ashram and went up to that peak of Arunachala Hill and stayed there the whole night. The whole village saw that. Amikor eltávozott, akkor egy fénysugár lépett ki az ashramból, és Astonishing, isn't it? a hegy, Where did that light come from? Has It is chronicled in has detail sokan in Paul látták. Brunton's book. és sokan leírták. Read that. Where? Honnan jött ez a Light fény? comes from where? In a remote part of India where there is no electricity also. Honnan jött At that fény? time there was no electricity. India egy elhagyott részén, ahol még csak áram sincsen. The light goes up to the heavens. A fény felmegy a mennyországba. That is the liberation. Ez a felszabadulás. That is when he gets his moksha Ez amikor eléri a moksát, and is blessed forever. és örökké Each áldás. one of us, each one of you, Mindannyian, everybody here, ti, we have that mindannyian, light within us. megvan bennünk ez a fény.
we can have that light in that great vigor, that great energy. El tudjuk érni ezt a fényt ezzel a hatalmas Because after all, we are that light. energiával, mert végül is mi ez a fény vagyunk, nem más. That light is nothing but energy. Ez a fény nem más, mint energia. This body is just holding that, just a cover, just a means. Ez a test ez csak összetartja, csak megfogja azt. It is only that light, that is I. Ez a fény az, ami az én. That I is that light. Az én, ez a fény. And that light is that expression of divinity within us. És ez a fény, ez pedig a bennünk levő isteniségnek a kifejezése. Recognizing that light ennek is a fénynek what we stand for. A felfedezése. That all of us should recognize that we have that divine light within us, which shines ever bright. Ami a mi feladatunk. Ez a fény, ami mindannyiunkban benne van, és fényesen. Which sends out those vibrations, those spiritual vibrations, and receives those spiritual vibrations. Ez az, amelyik spirituális rezgéseket bocsát ki magából, és azokat fogadja. That is how we grow. Így növekszünk. So the task of yoga sadhana, the task of meditation is to see within yourself. It's an inner journey. A jóga gyakorlás és a meditáció célja ez, hogy ezt meglásd magadban. It's an inner journey to protect yourself utazás, hogy from the tensions, from the societal disturbances that we are faced with. But on the positive side, to allow you to grow. De pozitív oldalról nézve pedig ez hagyja, hogy növekedjünk, ettől növekszünk. So this is we stand, that is where we stand. We have to realize that that is what we have come for to this world. Ez az, amiért a világba jöttünk, és ezt kell felismernünk, ezt kell élnünk. Unlike any other species created by God, minden más we fajtól human beings are the highest species. Eltérően, amiket Isten teremtett, az emberi lény. We are the most evolved species. Mi vagyunk a legfejlettebb faj. That is because we have understood who we are. Mert megértettük, hogy ki That is why we have understood why we have come to this world. Mert megértettük, hogy miért. A dog, a cat, a fish, any other lower species does not understand. Kutya, egy macska vagy egy hal, ezt why the fish has come into the river, the fish doesn't know. One day somebody puts a sink and takes it out, finish. Hogy a hal miért jött a folyóba, nem tudja, egyszer csak kifogja. The dog doesn't know why he's on the street or in the house, somebody takes him home, he's there, one day he's gone. A kutya nem tudja, miért van az utcán, és egy napon eltávozik. It is only human being. Csak az emberi lény. Only human being. Az, who knows who we are. Aki tudja, hogy ki ő. That is because of what? Ez that miért is because of that energy within us. That is not only that energy, that is the recognition of the energy. Ez által, az energia által lehetséges ez, és ennek az energiának a felismerése által lehetséges ez. There is a thing called mind, mana. You know what is mana? Tudjátok-e, hogy mit jelent ez? Anybody knows what is mana? Anybody can define what is mana? Anybody from you? All of you are evolved souls now. We are talking as evolved souls. What is mind? But what is mind? Mi az elme? Mind. Mi az értelem? Where is it in the body? Hol van a testben? Where is? I can say my heart is here. I can place my heart. Physically I can locate my heart here. It is here. But where is my mind? Is it in my brain? Az agyamban van? Is it in my spine? A gerincemben? Hol van az értelme? But mind is the most disturbing element in the body. Let me tell you. Unless we legérdekesebb, legzavaróbb subdue the mind elem az értelem. Completely, we cannot liberate egészen addig, amíg félre nem tesszük azt, nem tudjuk felszabadítani önmagunkat. We have to be mindless. Az elme nélküliséget we kell have to be thoughtless. Gondolat nélküliséget kell megvalósítanunk. Nishkam. Yoga has to be nishkam, which means without any inhibitions, without any thoughts, complete thoughtless state. A yoga ezt jelenti, teljes gondolat nélküliség, teljes elme nélküliség. It is said, dhyanam. Dhyana is meditation. Dhyanam nirvishayam mana, which means dhyana, meditation, nirvishayam, no vishaya, no thoughts, no subjects. It has to be without thoughts. Nincs kívánság, nincs gondolat, és nincs
elme a meditációban, a meditáció maga ez. Yogi, the highest yogi of all, Yogi Patanjali, who has laid us this wonderful treatise called Yoga Sutras. Patanjali a legnagyobb jogi, aki a Yoga Szutrákat adta át nekünk. He says Yoga Chitta Vritti Nirodha. Ő azt mondja, You have all heard it, you have meditated on this. Yoga ezt mind Chitta Vritti hallottátok és Nirodha. What is meditáltatok that? rá, de mit jelent ez? Be completely purged out of all the thoughts. Teljesen No emelkedj vritti. minden gondolat fölé, No disturbance. nincs Nirodha. zavar, körülmény. Against all this. Then only you can be yogis. Csak in life. ekkor tudsz jogi lenni az életben. You can work towards your... How can that be? What he says is this ashtanga, this eightfold path of Hogy lehet ezt elérni az Ashtanga által, You a have 8-as út 327 yoga által? teachers. As I came to know, you must be well versed in the Ashtanga Yoga. Meg- So I don't have to elaborate here what is Ashtanga Yoga. Vannak nagyszerű joga oktatóitok, így hát nem kell ezt a 8-as utat bemutatnom, megtanítanom nektek. But in the Ashtanga Yoga system, dhyana is just before samadhi. Az Ashtanga Yoga rendszerben a dhyana, a meditáció éppen csak, hogy a samadhi Which is, előtti it is the lépcsőfok, seventh step ami a 7. on the eighth lépcsőfok, step. a 8 ladder. lépcsőfok. The ladder has 8 steps. A létrának 8 foka van, You climbing, yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana, then samadhi. lépcsőről mászol fölfele, és a legvégén a samadhit éred el. You are conditioning your body gradually. Felkészíted lépésről What in lépésre. Western countries believe is yoga means asana. A nyugati Some országokban physical a exercises, jogát no. azonosítják néhány testgyakorlattal, Certainly not. de egész If biztos, your hogy body is nem a not joga. conditioned, if your body is thinking of something else, this asana is meaningless. It is just a set of rituals. Hogyha a tested nincs kondicionálva megfelelően, hogyha az elmét kóborol, akkor ez nem egy igazi And not only asana, asana is only the third step. És asana az csak a harmadik Then lépcső. comes pranayama. Azután jön What is pranayama, pranayama? Breath control. a You have légzés to control your ellenőrzése. incoming and outgoing breath. Various ways have been prescribed. Sokféle módszer van a belépő és But that is only the kilépő fourth step. Then you have pratyahara, withdrawal. ellenőrzésére, de ez még mindig Withdrawal csak a of the negyedik senses. lépcső. A- That is where a householder is distinguished from a celibate yogi. Az érzékek Withdrawing the visszavonása, senses. ez az, ami megkülönbözteti a cölibátus gyakorló szerzetest a ház And then comes dharana. családostól. Dharana, concentration. Azután jön a Very important. központosítás. Unless you koncentráció. concentrate, focus your mind on something, you cannot get further. Ha nem összpontosítod az elmédet, nem tudsz tovább lépni. And after that comes dhyana. Ezután jön dhyana, Dhyana is your meditation, what we know meditáció. popularly as meditation. And after meditation comes your samadhi. És Your ezután jön samadhi. Samadhi is, what is samadhi? Mi a samadhi? Samadhi in a very mundane sense means a kind of a grave. A leghétköznapi When a person értelmében is buried, ez a that is szó samadhi. egy koporsót jelent, amiben eltemetik az embert. That is not samadhi. De ez nem a samadhi. Samadhi is moksha. Samadhi az Samadhi felszabadulás, is nirvana. az nirvana, Samadhi is liberation. az megszabadulás. You are doing saguna dhyana, nirguna dhyana. When saguna dhyana is by means of certain ishtadevata, by means of certain god, goddesses, suppose you are a believer of Lord Shiva, you are doing a dhyana on Lord Shiva, you are a believer of Sri Ram, you are doing a dhyana on Sri Ram. Ha gyakorlod a szaguntjánát, és valamelyik Istennek a követője vagy, Nirguna dhyana, just dhyana on the self, on the Atma.
Ha viszont a nirguna dhyán gyakorlod, akkor az csak when you have transcended the Sagun Dhyana stage, you go to the Nirgun Dhyana. Nirgun means no quality. A nirguna azt jelenti, hogy nincs semmiféle Guna is minőség. quality. Sagun means with quality, Nirgun is without quality. Ez egyik azt jelenti, amelyik minőségekkel rendelkezik, a másik azt jelenti, amelyik minőségek nélkül való. Only when you go to Nirgun Dhyana, when you are giving your highest to Atman, to your own Atman, then you transcend the Atman to move into Paramatman. Csak ha nirgun dhyánán keresztül tudsz a lelkedhez elérni a Paramatmanhoz. What is Paramatman? Mi a Paramatman? You call it God, Hívhatod you call it Istennek, divinity, vagy isteniségnek, you call it whatever name you may think of. bárhogy hívhatod. That is the highest form of cosmic consciousness. A kozmikus tudat legmagasabb formája ez. Now, the other day I was reading this Big Bang theory of the universe. Valamelyik Yeah, nap scientists come out in United States. az ősrobbanás elméletéről olvastam. They have a huge project in Switzerland on that. Van egy hatalmas Millions and billions of dollars are going to be Svájcban, spent több millió dollár on finding the source of all creation. Big Bang. Megtalálják a minden teremtés forrását, az ősrobbanás. No Big Bang. Nem fognak találni ősrobbanást. Because before the Big Bang also there was universe. Mert az ősrobbanás előtt is létezett. How can you define the Big Bang when it happened? Hogyan tudod definiálni, hogy mikor történt az ősrobbanás? 300 billion years? 300 billió évvel ezelőtt. There could have been 300 trillion years. Vagy 300 milliárd évvel ezelőtt. We don't know. Nem tudjuk. Our mind is too small to know. Túl kicsi az elménk, hogy felfogja ezt, megértse. A scientist experimenting in a laboratory Egy with some tudós tools. kísérletezik egy laboratóriumban bizonyos eszközökkel. How will you know? De hogy fogja ezt érteni? How was the universe created? Hogy a világegyetem hogy teremtődött? In the Rig Veda it is said, in the beginning there was nothing. A Rig Veda azt mondja, a kezdetben nem volt semmi. The first shloka of Rig Veda is, in the beginning there is nothing. Az első versszaka a Rig Védának az, hogy kezdetben semmi nem volt. Which means the entire cosmic consciousness was built on something totally undefinable. Az pedig azt jelenti, hogy a kozmikus tudat, ez egy teljesen meghatározhatatlan módon létezett. And all sages have said, you have to progress with neti because we cannot define. És minden szent ezt mondja, hogy a neti módszert kell gyakorolnod, mert nem lehet meghatározni. We cannot say with certainty what is that because we are so finite in our heads. Nem mondhatjuk meg bizonyossággal, hogy Our mi ez brain a is so kezdet, finite, mert it can just think a mi this way, elménk only this. annyira véges, hogy ezt nem tudja We are felfogni. so limited. Nagyon behatároltak. We can't even know, as I'm talking to you, I can't even know if somebody is standing behind to hit me. Míg beszélek hozzátok, még csak azt sem tudom, hogyha valaki And how can I dare to say the beginning of creation? hogy tudnám megmondani a teremtés kezdetén mi volt, ez lehetetlen. Big Bang is good to get a Nobel Prize. Okay, carry on. Carry on your research. Jó, Get arra, Nobel hogy Prize. megszerezzük a Nobel-díjat. Köszönjük szépen, aki ezt felfedezte. That is not the truth. De ez nem az igazság. We are looking at the absolute truth. Mi That is az a relative abszolút truth. igazság? 200 billion years. 200 billion years. 200 Before that milliárd also there év. was creation. Mi volt 200 milliárd év előtt? Volt egy teremtés akkor is? In the Vishnu Puran, A Vishnu Purán azt írja, cosmic energy is defined as undefinable. az univerzális energia meghatározhatatlan. Vishnu, the creator, Vishnu a teremtő, the entire cosmic creator, az egész with Brahma and kozmikus Shiva. teremtő, ilyen You know the Trinity. Brahmával és Shivával együtt. Together they formed this cosmic force in our belief. Ők együtt alkották ezt To a create the kozmikus cosmos. energiát, a mi hitünk szerint, hogy a kozmosz létrehozzák. They are not held by any billions or millions of years or anything. They are eternal, they are permanent, they are all the time there. Örökkévalóak, nem írhatók le pár millió évvel. And that is what
cosmic energies. Ez Each az, one of us ami a kozmikus contains energia. that cosmic energy, a spark of that cosmic energy, a part, a small, tiny element of that Mindannyian egy cosmic kis energy. darabja vagyunk ennek az univerzális energiának. And our final task is what? Mi a végső feladatunk? To merge that tiny spark with the entire expanse of cosmic energy. Hogy ezt a kis szikrát, ami mi vagyunk, az egyetemes That is tudatba a great beleolvasszuk. Ez a That cannot be defined. ezt nem lehet meghatározni. That I cannot teach you, nor anybody can teach Nem you. tudom megtanítani nektek, senki nem tudja. The role of the megtanítani. master, great master, Swami Sivananda Maharaj, Swami Chidananda Maharaj, Swami Vishnudevanand Maharaj, A nagy mesterek feladata, Sivanandaji they és a can only többiek prescribe feladata, the path. ők az utat tudják nektek kijelölni. They are great masters. Nagyszerű We respect mesterek, them. They tiszteljük have only őket, laid out the path for us. de ők az utat mutatták meg csak. When Buddha passed his body, you know what he said? Amikor Buddha elhagyta a testét, He akkor called azt his mondta, favorite disciples to him. a kedvenc tanítványait oda hívta magához. And he said only one thing. Csak egy dolgot mondott. He says, I have got my nirvana. Én elértem az In én my life. nirvánámat az életemben. I did whatever I could to get my nirvana. Megtettem mindent, hogy megkapjam a You nirvánát. have been following me for the last 50 years or odd years. You become old. From young you came to me, you have now become old, you're great, Sok everything is tíz there. évig követtetek engem, és mind megöregedtetek. Have you found nirvana? Elértétek a nirvánát? By following me, you will not find nirvana. Azzal, hogy engem követtek, nem éritek el a nirvánát. You will have to get your nirvana yourself. Magatoknak kell megkapni. He says, be a Buddha. Legyetek ti is Each one Buddhák. of you has the potential to be a Buddha. Mindannyiatokban megvan a Don't lehetőség, waste hogy your time Buddhává following a váljatok. Buddha. Ne vesztegessétek a külső Buddhára az időtöket. That was his last word. Then he closed his eyes. See how potent Akkor hunyta le a szemeit. his message was to his followers. Milyen fontos volt ez az üzenet az ő követői számára. To be a Buddha themselves. Hogy ők maguk Not run after another Buddha. Okay, he's found his nirvana, he's well onto his path. He's got his everything. Ő elérte a Why saját am I following nirvánáját, de nem For kell what? őt követnem. Miért követném őt? As a master, he has brought me right up to the shore of the ocean. Now it is for me to dive into the ocean. It is for me to dive into the elhozott ocean. engem az óceán partjára, most az én feladatom az, hogy get my belemenjek own az salvation. óceánba, hogy az én saját felszabadulásom megkapjam. All our meditation, all our yoga sadhana is meant for our own self-liberation. Minden meditáció, minden jó gyakorlásunk a saját felszabadulás. The moment we get the strength Ért van. to dive into the ocean, and we have actually dived into the ocean, Amint megvan az erőnk, hogy belépjünk az óceánba, és Our life is tulajdonképpen complete. bele is merülünk, akkor teljes az életünk. because we are a part of that ocean. Mert része vagyunk We ebből came az from that ocean, óceánból. we will go back to that Ebből az ocean. How? óceánból jöttünk, és ebbe az óceánba térünk vissza. Hogyan? In the human body, even doctors have said, 70% or more element is water. Az orvosok is azt mondják, a testünkben több mint 70% a víz. Where did this water come from? Honnan jött ez a víz? From the ocean. Az óceánból. The ocean's water goes up to the sky as clouds. Az óceán vize felkerül az égbe, The clouds felhőkből- burst, open up, rains. a felhőkből pedig eső száll alá. The rains make the soil fertile, vegetables, fruits. Megtermékenyíti a földet, növények és The vegetable fruits we have, which contains water. Ezt megesszük, és ebben található a víz. We accumulate water. A vízet gyűjtjük össze a testünkben. And look at the process when we go back. We go back to the ocean again. És ugyanígy térünk vissza az óceánba. When we leave our physical body, what happens? Elhagyjuk a fizikai testünket, mi történik? It's either cremated or it is buried or whatever way, whatever religion, Elégetik, vagy eltemetik procedure a one allows. megfelelő vallás szerint. But final thing is what? De mi a végső állapot? It goes into the soil. A földbe tér It vissza. becomes a part of the manure. A részévé válik annak. Okay? Again it produces fruits, orchards, gardens. Szintén beépül a növényzetbe, és gyümölcs, és zöldség lesz belőle. These fruits are nourished how? By water, by the clouds.
The clouds from where? From the ocean. Ugyanúgy a víz táplálja ezeket, a víz, ami a felhőkből, az You are part óceánból of that származik. cycle. Ennek a körforgásnak a része. Purnamada, Purnamidam, Purnat, Purnamudachyate, Purnasya, Purnamadaya, Purnameva Vasishyate. We are all Purna. Mind Purna vagyunk. Teljes. Upanishads. It says we are all part of the Absolute. We are a little part of the Absolute. When we go back to the Absolute, we are again the Absolute. Az Abszolútnak egy kis része vagyunk, és amikor visszatérünk az Abszolúthoz, magunk válunk az Abszolút. That is what we are. So Ez remember, az, ami vagyunk. you are all part of the cosmic energy. Emlékezzetek rá, That is our hogy strength. a kozmikus energia Not our része power, vagytok. not our office, not our bank balance, not our palatial houses, Ez a nothing. valódi They mean azonosságunk, nothing. nem a bankszámlánk, a foglalkozásunk vagy a kapcsolataink. What means is our internal strength which comes out from that little spark of light which we have within Ez ourselves. a belső erő, ami az önazonosságunk ebből a szikrából származik, mind. The moment we discover Amint that, felfedezzük ezt, we in a way are marching towards our own liberation. akkor úton vagyunk a saját felszabadulásunk felé. So with these words, I finally conclude with my gratitude Ezekkel a szavakkal és a hálámmal and fejezném be happiness ezt a that I have come to this holy place where I feel I have come to my home. kifejezném az örömömet, hogy erre a szent helyre ellátogattam, ahol And I'm otthon so érzem happy magam. that we are all source, same source. És We are all nagyon örülök, nourished by the same water, by the same air, by the nagyon same space. hogy ugyanabból a forrásból származunk, We all ugyanannak have a the same elements. térnek a része vagyunk, és Panchabuta. ugyanazok az elemek We all have értelnek the minket. Panchabuta. And furthermore, we have this deep bonding between ourselves as Guru Bhai and Guru Behan. És megvan ez a mély Because all of you are part összeköttetés of the mindannyiunk great között, Sivananda family. mert a nagy Sivananda család tagjai vagyunk valamennyien. So I express my heartiest gratitude Legszívbelibb hálámat fejezem ki, and my respectful regards to Sri Swami Sivanji Maharaj, és az én tiszteletemet Sivananda Bade Swamiji, who we all revere, even the present Swamiji would call Bade Swamiji. tisztelt Swami Vivekananda Mester, would call Bade Swamiji, everybody will say. And Bade Swamiji means the great original first Swami, Swami Sivanji Maharaj. legmagasabb mester a mesteri láncnak a tetején. I will end my discourse with a Shanti part, Shanti mantra. Egy mantrával fejezném be. It is a month for blessedness, Ez az áldás mantrája, happiness, a boldogság mantrája, peace a béke, for all. és We are mindenki praying számára for a the béke. entire divine order. We are praying not only for our own community, not only for our country, we are praying for everybody. A teljes isteni törekvő közösség iránt imádkozunk, nem csak magunkért. Sarve bhavantu sukhina, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschit dukkha bhag bhave. Om Shanti, Shanti, Shanti Om. Om Namah Shivananda Maharaj Namaha. Om Guru Namaha. Jai Shivananda. Om Namah. So I hope some kind of
feelings have come to you, some kind of vibrations would have come to you. Remélem, hogy bizonyos érzést, egy rezgést megkaptatok. I know you are evolved souls, otherwise you would be. Tudom, hogy mind fejlett lelkek vagytok, különben nem ülnétek itt. And I'm so happy having this wonderful communion. És nagyon örülök, hogy ez a közösség itt összejött. This spiritual chemistry Ez between us. a spirituális kémia. And I am feeling so elated És because of that. nagyon emelkedettnek érzem magam minden miatt. This is what I perceive as my bliss. Ez az, amit én My joy. érzékelek, mint az én üdvösségem, az én örömöm. So thank you very much, dear devotees. Köszönöm szépen nektek, törekvőknek. If you have any questions still, Hogyha bármi kérdésetek van, you are free to ask. akkor I shall be happy to answer. megkérdezhetitek, és nagy örömmel válaszolok. If you have no questions, Ha then nincs also I kérdés, shall be happy that you have understood whatever I said. akkor is örülök, mert az azt jelenti, hogy megértettétek, amit mondtam. Please, anybody? Yes, please. Your Excellency, I have a question that maybe some of us would like to know. Is it necessary to be vegetarian to learn to meditate? If you are a vegetarian, it is preferable. Mindenképpen előnyt jelent, hogyha vegetáriánus vagy. Az volt a kérdés, hogy szükséges-e a meditációhoz vegetáriánusnak lennünk. Swami Sivananda has been very particular Sivananda about nagyon conducting a vegetarian állást life. foglalt He said ebben a that even dologban. Swami Chidananda, when he used to give his discourses, he laid Chidananda some maga emphasis. is, ő ezt hangsúlyozta. But it is a little now permissible in the sense that in the modern day to counter the various deficiency around, you need some so-called proteins or strength to have your body balance or whatever. De mondjuk azt, hogy If itt you a need it, modern on a környezetben need basis, but not because you have to eat meat ha that you eat. szükséged van proteinre, In other words, don't be attached to it. Don't akkor be ez attached to it. megengedhető, de semmiképp se Swami kötődik Vivekananda used to eat meat. és Swami Vivekananda evett In húst. fact, in America he has eaten beef. Tulajdonképpen Amerikában még marhát is He evett. said doesn't matter. Azt mondta, ez Cold nem climate, számít. I need a little more Azt mondta, hogy hot food which goes inside. So több But in erős India you don't ételre need it. van szükségem. De when you are in igazából India, you have so many vegetables, plenty of vegetables. Indiában nincs is rá szükséged, mert annyiféle And the vegetables are so well cooked that you really don't crave for meat. és annyira jól főznek, és annyira sokféle lehetőséged van vegetáriánus ételre, Nearly hogy nem is kívánok. 45% of India's population are vegetarian. Indiai populációjának majdnem, hogy Of course, the majority is 45% still eating vegetáriánus. chicken or meat. A or többség fish. még mindig húst teszik, csirkét. But we still have a very strong population, purely vegetarian, De eating van egy vegetables. nagyon And, nagy része a populációnak. they get the protein from paneer, which Tisztán is vegetáriánus. cottage cheese. És a sajtból kapják You don't have paneer zenet, here. a You have cheese. protein. You have cheese, but not the kind of cheese which can be cooked. Itt is van sajt, de nem az a fajta, ami ott van, panírnek In nevezik, India we have amit that meg you lehet know, lump főzni. of cottage cheese, and or you can make at home. Egyfajta with túró ez, milk. amit otthon is lehet And you készíteni. can make many dishes out of it. Nagyon sokféle And ételt that lehet is a készíteni. substitute for animal protein. Ez egy megfelelő helyettese az állati fehérjének. So, that's up to you. No problem. Ez rajtad múlik, nem ezen fog múlni. Azt szeretném megkérdezni magyarul, Yeah. hogy említette, hogy Magyarországon a legmagasabb az öngyilkosság You Európában. mentioned suicide. És hogy ez nem ragaszkodásnak egy kifejezés? As being one of the highest in Europe, is it not an expression of non-attachment? What is the next question? The suicide itself, is it not a... No. Nem. Én nem úgy gondolom. Suicide is a very facile way to escape. Ez az It's more of öngyilkosság a means of escaping. egy I nagyon don't think. rossz módja a menekülésnek. I think a person who cannot face the life, the Aki world, nem tud szembenézni a becomes világgal, suicide. It's not a az courageous életben. man. Ez nem egy bátor dolog.
nem egy He's a bátor weak ember, man. aki ezt megteszi, ez egy gyenge ember. Suicide is not a show of strength. És az öngyilkosság nem Jumping az into the river, that you, mutatja. anybody can jump. Can stand on chain bridge and jump into the river. So what? A Lánchídról bárki be tud ugrani a Dunába, az nem egy nagy dolog. You have to fight your odds. Neked küzdened kell, harcolni. And surmount the odds. És túl kell Take the lépned, challenges. bizonyos ajtókon túl kell menned, That is what you have come for. kell Not to megfelelni. cut short your life. Ezért jöttél a világba, nem pedig azért, hogy rövid Young úton people are véget committing vess suicide. az Who gave them életednek. the right to end their lives? Fiatalok követnek el öngyilkosságot, de ki hatalmazta fel őket erre, hogy megtehetik? No, that is not. It's as good as committing murder on yourself. You are killing yourself, right? Megölöd It's a magadat, killing. ezt jelenti az öngyilkosság. In fact, in India, Yes, as in other gyilkosság. countries, suicide is a punishable offense. Tulajdonképpen ez egy büntetendő cselekmény. Of course, you are not Indiában here és to más take that országokban is. punishment. Persze, But a person, if attempted suicide, de az, aki and he öngyilkosság lives, kísérletet he is követett, punished. ezt büntetéssel sújtják. So the answer, short answer to your question is no. Rövid válasz nem. Anybody? Anybody from down? No? Madam, you are said to be the senior most and the most evolved. Anything from you? Well, if you don't have any more questions, thank you and thank you, brother. Thank you very much. Engedje meg a nagykövet úr, hogy megköszönjem az egész közösségünk nevében, hogy ellátogatott hozzánk. So may we thank you in the name of all our community for visiting us. És engedje meg, hogy a Mahamrityunjaya mantra eléneklésével köszönjünk el tőle, és kívánjunk nagyon jó utat, sok sikert a pályájára. And may we farewell you and wish you a lot of success for your career with singing the Minchinjoy mantra. Sure. Sivananda Maharaj ki. Jai. Om Bolo Swami Chidananda Ji Maharaj ki. Jai. Om Bolo Swami Vishnu Devananda Ji. Jai. Om Namah Shivaya.